Tudtad, hogy még mindig rengeteg futballklub létezik, amelynek egy szemernyi szégyenérzete sem volt, amikor a sport legnagyobb neveitől lopott? A vietnámi Ninh Binh FC teljesen új szintre emelte ezt, amikor gyakorlatilag lemásolta a Bayer Leverkusen teljes arculatát, csak a logó oroszlányát cserélte le két hegyi kecskére, mert az a helyi kabalállatuk. De itt jön a teljesen őrült rész. Pontosan ezeket a kamumezeket vették fel egy barátságos meccsre egy japán klub ellen, és még ajándékba is odaadták őket. A bolíviai Real Potosí el sem próbálta titkolni, a címerük megszólalásig hasonlít a Real Madrid jelvényére, azzal a koronával és azonos betűtípussal, nulla szégyen. A Man United a futballtörténelem egyik legnagyobb klubja, így a kanadai Brampton United rájuk nézett, és azt gondolta, senki nem fogja észrevenni, ha egyszerűen az ördögöt lecserélik egy oroszlára. Aztán az ekvádori Barcelona SC teljes klómódba kapcsolt, nem csak a nevet lopta el, hanem az egész logót, mert az alapító egy spanyol menekült volt, aki annyira imádta a Barcelona csapatát, hogy külföldön újraalkotta. Aztán ott van a zimbabwei Gunners FC, amely annyira rajongott az Arsenal iránt, hogy lemásolta a